Marietta vagyok, Zircen élek, itt is születtem, a vendéglátásban dolgozom, családi vállalkozásban. És amellett akadtam rá erre a hobbira, ami úgy érzem, hogy kiegyensúlyozza így a napimat, és igazából meg is nyugtat. A mixed médiával foglalkozom. Eleinte albumot készítettem édesapámnak, mert az volt a szülinapi ajándéka. Mindenképp kézzel készült ajándékot szerettem volna adni. Akkor találkoztam a scrapbookkal és a mixed médiával. A mixed média magával ragadott a festékekkel, pasztákkal, mindenféle ilyen olyan termékkel, amivel tudja, hogy festékes leszek, vagy 2 napig mosom. Ez így imádok festékes lenni. Amikor személyes ajándékot szerettem volna készíteni, akkor rákerestem, hogy milyen lehetőségek vannak egy album elkészítéséhez. Első körben a YouTube-on, és ott akadtam rá egy magyar webshopra, ami ilyen termékeket, tehát hogy minden kapható volt, ilyen alapkartonok, előre elkészített albumalapok, amire tudtam dolgozni. Az jelenleg is van készletem, egy. Tehát olyan, hogy egy ekkora album, viszont van így vastagsága, hogy lehessen rá dolgozni. És ezek ilyen vastagok, és a kettő közé még lehet betenni egy plusz oldalt is, akár. Tehát egy ilyen 20-25 fotót el tudunk helyezni, attól függően természetesen, hogy mekkora méretben szeretnénk. És ez van egy nagyon szupi kis fotónyomtatóm, és azt úgy szoktam programba megszerkeszteni. Tehát van, hogy például 4 fénykép kerül rá. Ez a méretű fénykép, például az 1/4 a 10x15-ös fényképnek. De hát ugye attól függ, hogy mekkora felületre dolgozom. Eddig a legkisebb alkotásom egy ilyen mini vászon, amire a Midform Castings termékeit használtam, és ennek is textúrált felületet adtam. Ha közelebbről megnézitek, itt ugye főleg ilyen kékes, picit szemcsis hatása van, viszont, hogy így fordítom, már előjön egy kis ezüst, fekete, mert teljesen fehér alap volt a szemcséktől eltekintve. Hát a legnagyobb az ilyen 30x45-ös vászon volt, arról viszont nem tudok mutatni, mert azt ajándékba adtam, de szoktam ilyen dobozokra, tehát ez például egy papírzsepi tartó dolgozni. Először fekete gesszó, tehát ilyen fekete alapozó paszta került rá, stencileztem, ahol ezeket a világosabb pöttyöket lehet látni, itt mondjuk lefestettem kétféle matta akrilfestékkel. Ez volt az első projektem a Midform Castingshoz előző évben. És olyan megtiszteltetésben van részem, hogy felkértek, hogy most ebben az évben is legyek a kreatív team tagjuk. Nekem nagy kedvencem ez a napraforgó. A kidolgozottsága is nagyon szép. Ez egy design team projektem a Midform Castingshoz, és lett egy ilyen Woodout, szintén lengyel gyártós alapra készült. Ha megnézed, igazából több rétegben látsz rajta dolgokat, amit a végén vaxxal emeltem ki. Ezt az alkotást a Lindis Gang januári kihívására készítettem. Nem csak annyiban különleges, hogy kihívásra készítettem, hanem ez az első design team projektem ahhoz az amerikai gyártóhoz. Ott egy bizonyos technikát is bemutattam ezen a projekten, mégpedig azt, hogy ez egy ilyen poliuterén gyantából készült öntőformába. Azt egy gesszóval, ilyen alapozó pasztával kentem le, és ilyen porokkal emeltem ki, és átlátszó bútorvaxxal. És úgy hoztam létre ezt a szín 4 féle ilyen porból. Ez pedig a másik kedvencem. Picit ezen is megjelennek a fogaskerekek, de csak plusz textúra érdekében. Ezeket stencillel hoztam létre,
úgyhogy került bele pigmentpor, modellpaszta és egy kicsi ilyen másik jellegű por, textúrapor, és attól hat olyan szemcsésnek a stencilezés. Ez az én alkotószobám. Itt születnek meg azok az alkotások. Itt láthatóak igazából a kék és a barna a kedvenc árnyalataim, de nagyon szeretem ezeket a típusú festékeket, miszteket. Itt különböző textúrapaszták vannak, mindenféle igazából árnyalatban. Van, amivel ilyen rozsdahatást szoktam elérni. De olyat is csinálok, hogy ilyen apró kavicsokat török össze, és akkor azt keverem bele ilyen folyékonyabb pasztákba, és úgy kap más hatást az alkotás. Vászonra is szoktam dolgozni, néha ilyen papírokat is felhasználok. Sok olyat csinálnak a gyártók, hogy ilyen kivágatok vannak, és azzal ki lehet egészíteni az ilyen jellegű kollekciókat. Például van egy ilyen papír, és akkor ilyen kivágatok vannak hozzá, és az ember képzeletére van bízva, hogy mit hoz belőle létre. Ez a két kedvenc ilyen pigmentpor kollekcióm van. Ezeket tehát hogy az ilyen pigmentporokat felszoktam így ilyen külön kis papírokra tenni, hogyha alkotást szeretnék készíteni, akkor látom pontosan, hogy milyen hatása van, tehát mindegyik csillog bizonyos mértékben, és az utolsó rajta mindig az, amit összekevertem több szint is rajta. A piacon rengetegféle termék van, de én nagyon szeretek ilyen folyékony akrilfestékekkel dolgozni. Ezek nagyon intenzív színűek, így általában vizet szoktam spriccelni rá, hogy olyan legyen az alkotás, mint például ezen is, hogy itt a szélén látjátok, hogy itt nagyon sötét lila, hogy olyan volt, viszont hogy megfolyattam, ilyen lett. Tehát, hogy ilyen halvány árnyalat is kihozható belőle. Attól függ, hogy használjuk. Igazából, amit itt láttok, ezek a kedvenc festékeim. Ez egy amerikai gyártó, a Prima Marketingnek a termékei. Nagyon jó a fedésük, különleges a csillogásuk is. Különböző pasztákból belekeverve is megtartja a színét. A gyártó olyat is készít, hogy ha látjátok, ez a kettő nagyon hasonló barna árnyalat. Ez megtartja a metálos csillogását, az ilyen spike típusú, pedig ha vizet fröcskölök rá, akkor egy picit ennek például olyan szürkés hatása lesz, de az alapcsillogás ilyen kis barnás az megmarad. Tehát az ilyen spike típusú festékeknél mindig ilyen 2-3 árnyalat előjön, hogyha vizet spriccelünk rá. Egy másik gyártónak a termékei, ahova bekerültem a Lindy's Ganghez, egy amerikai gyártó, főleg ilyen miszteket, különböző magical porokat, ilyen erős pigmentporokat készít és domborító porokat. Az ilyen sprékből háromféle kategóriát hoztak létre. Van ez a Flat Fabio, ez egy matt árnyalatot eredményez. A Starburst-nak van ilyen kis ragyogós színe, viszont megmarad ez a lila árnyalat. Ennél különböző fényviszonyok között más színt láthatunk, ugye ez a no shadow.
típusú. Sokféle ragasztóval szoktam dolgozni, attól függ, hogy mit készítek éppen. Ezt a Soft Gloss Gel-t, ezt a szemcsés díszítő elemekhez, mint csillámpor, gyöngyök, vagy akár transferálásra is használható. Ez egy picit, ez a 3D matt gel, viszont fényes verzióban is kapható, ez sűrűbb. Ezt fémkütyükhöz és különböző nehezebb tárgyakhoz szoktam használni. A Heavy Body Gel pedig ez mindenre használható nagyjából, ami tényleg, tehát rétegezéshez, ahhoz, hogy megmaradjanak rajta például ezek, hogy a vászonra ragasztottam például fát, ilyen chipboardokat, ez ilyen rétegelt lemez, ugyanúgy fémelemeket. Az ilyen barnás-kékes árnyalatokat szeretem, viszont kihívásokat látok benne, hogy más stílusban is alkossak, ezért szoktam mondjuk ilyen sebbi, ami ilyen csipkésebb, rózsaszínesebb, abba is készítek egy-két alkotást. Most, hogy bekerültem az amerikai gyártóhoz, ott minden hónapban más színskála van megadva, ami azért bizonyos nehézséget is jelent, mert az embernek mindig ki kell lépni a komfortzónájából, hogy olyat alkosson. A Color Challenge, tehát az ilyen havi kihívásra is, ami megadott színskála alapján van, oda is kell készíteni. Hozzájuk picit azért több dolog van, mert ilyen rövidebb 3-5 másodperces videót, a hosszabb tutoriáról maximum 1 perceset, hogy Instagramra is, tehát hogy négyzetre vágva is meg lehessen nézni. A tutoriál videókat telefonnal szoktam felvenni, főként HD minőségben, mert a 4K az nagyon sok helyet foglal, és nem is mindenki tudja olyan minőségben megtekinteni. Barátnőm, aki Bécsben élő, ajánlott nekem egy programot, mert ő már korábban kezdett ezzel foglalkozni, és igazából nagyon jó árérték arányban lehetett azt a programot megvenni, könnyen kezelhető, tehát vágás, áttűnés, bármi, amire szükség van, tehát feliratokat, hogy milyen terméket használok, az könnyű feltüntetni vele. Viszonylag azért időigényes tevékenység, főleg, hogy annyira azért nem vagyok, tehát hogy nekem az egy plusz munka úgy, hogy én az alkotást nagyon szeretem, de ugye sok helyen elvárják azt, hogy videókat készítsek, tehát ugye ez úgy benne van, hogy szükség van rá. Hát egy lengyel gyártó igazából nem úgy mondta, hogy elvárja, de hogy nagyon tetszettek neki a videóim, és hogy továbbra is szeretnék, hogyha készítenék. Az amerikai gyártónál, a Lindis Gangnél ott viszont úgy van, hogy havi 2 videót fixen kell készíteni. Náluk azért megadott ütemterv van, hogy mit mikor kell feltölteni. A Color Challenge-es kihívásoknál ugye a színskála sem mindegy, tehát nem az van, hogy amit szeretnék. A blogbejegyzések pedig úgy vannak, hogy fél évre vannak lebontva. Kell hozzájuk készíteni 2 technikai posztot, 2 olyat, amit én szeretnék. Vagyis hát mindegyiket én készítem, tehát mindegyiket szeretem, csak hogy ugye, tehát hogy új technikát mutassunk be az embereknek. 2 pedig olyan, amiben ilyen tippeket, vagy valamilyen felpörgetett dolgokat mutatunk meg, ami úgy különleges. Igazából nagyon örülök, hogy oda bekerültem, mert rengeteg emberrel megismerkedtem, akik a világ különböző pontjai vannak, szóval az időegyeztetés nem olyan egyszerű mindig, amikor írunk egymásnak.
Hága válogatja, mert Ausztriában például annyira nem ismerik. Magyarországon azért a 2000-es évek, tehát olyan 2004-2005 óta ismerik jobban a scrapbookot. Ezzel a technikával nem tudom pontosan, hogy mikor fedezték fel, vagy ki mikor kezdte el. Én ugye 18-ban találkoztam vele, és beleszerettem. Tehát, hogy egy idő után az alakult ki, hogy nem az, hogy úgy teljesen muszáj alkotnom, de valamiről, tehát eszembe jutott, akkor lejegyzeteltem, teljesen mindegy volt, hogy angol füzetbe, vagy blokkra, vagy bármire, és akkor hazahoztam és megcsináltam. Ami éppen. Ez az alkotás például egy egyszerű befőttes üvegre készült, viszonylag még egy kezdeti projektem volt. De már akkor is szerettem az ilyen kis rétegesebb, barnás-zöldes dolgokat. Nem mindegy, hogy milyen felületre dolgozunk, tehát egy üvegre nem tudunk úgy festeni, hanem szépen alapozni kell, mert ha csak rákenünk egy sima akrélfestéket, ugye látszanak rajta az ecsetnek a nyomai. De erre én például tettem gészt és úgy festettem le, és így azért szép egységesebb eredményt kaptunk. Ennél például a faágakat itt a bakonyban gyűjtöttem, vagy fakérgeket pontosabban, szépen felé sétáltunk, Szépen és Ménes járás között, és ott gyűjtöttem. A fémtermékek az egy lengyel gyártótól és egy amerikai gyártótól egyaránt vannak. Ezek a kis fogaskerekes chipboardok egy ausztrál gyártónak a termékei. De sokszor szoktam felhasználni olyat, amit éppen találok. Mint látjátok, tehát van itt például egy esztenye is. Úgyhogy mindig kitalálok valamit, de pár ilyen természetben lévő elem tényleg megtalálható. Tehát faágaktól kezdve sok minden. Sokan tartanak például ilyen táborokat, vagy workshopokat a világ különböző pontjain, itt Magyarországon is. Az arra is jó, hogy az ember találkozik olyan emberekkel, akiknek szintén ez a hobbija, és nem kell úgymond elmagyarázni, hanem megvan az az életérzés, hogy igen, én is ezt csinálom. Esetleg ellesni egy-két olyan technikát, ami eddig nem volt. Például én nem szoktam albumozni, de részt vettem egy olyan workshopon, bár az albumkészítés azóta is lett a kedvencem. Meg mindig különbözőeket kell készíteni, tehát nincs meg egy séma, ami alapján megcsinálom, hanem ahhoz, hogy változatos legyen, magának az embernek ki kell találni. És például ezekhez vannak ilyen eszközeim, mint hogy elektromos vágógép, varrógép, meg olyan vágóasztal, amivel könnyebben méretre tudom vágni a papírokat, és akkor tudom, hogy azonos méretet kapok, nem úgy, mint hogy mindegyik oldalát vonalzóval szabnám ki. A Pippi Kreatívnál már tartottam workshopot, egy ilyen karácsonyi vásznat készítettem hozzájuk, és igazából az volt az első ilyen workshopom. Online workshopot szeretnék majd tartani. Kicsit gyúrok a jobb angol tudásra, már főként az amerikaiak érdeklődtek így a munkáim iránt még. Az amerikai angol meg azért mégis más, mint a british angol. Tehát, hogy úgy valamit fejlődni. Tehát nem elég az, hogy az ember csak elkészíti. Mondjuk én mindig szívből készítem, szóval mindig olyan alkotás készül, amilyen hangulatom éppen van.